Olyan sok kérdés meg komment érkezett a spinális érzéstelenítéssel kapcsolatban, hogy úgy döntöttem, hogy egy külön videót szentelek ennek, hogy választ adjak a leggyakoribb kérdésre, ami pedig az volt, hogy de hát nekem nem sikerült, hogy megszúrják, ez mitől lehet, illetve megszúrták, de nem működött, ez mitől lehet. Röviden meg fogom nektek mutatni azt, hogy hogyan is néz ki az aneszteziológus szemszögéből az, hogyha egy spinált szúrunk valakinek. Nagyon röviden bele fogunk menni az anatómiába is, csak azért, hogy jobban értsétek a magyarázatomat, és a videó végén pedig fogok adni egy rövid listát, illetve magyarázatot arról is, hogy akkor most pontosan miért is van az, hogy valakinél nem sikerül megszúrni, illetve nem működik a spinális érzéstelenítés. Alanynak megkértem Panda urat, beleegyezett, úgyhogy rajta fogom majd megmutatni, hogy nagyjából hogyan is néz ki, amikor ti ott ültök a műtőasztalon, és az aneszteziológus mögétek lép, hogy megszúrja a spinális érzéstelenítést. Lássuk! Itt vagyunk Panda úrral, már elvégeztük a szükséges előkészületeket, erről majd esetleg egy külön videóban fogok nektek még mesélni. Most arra fogunk koncentrálni, hogy hogyan is néz ki az, amikor megszúrunk egy spinális érzéstelenítést. Ugye itt van a beteg, háttal ül nekünk, és ugye amikor ültök, jó esetben szép egyenes a hátatok. Ugye arra szoktuk kérni a betegeket, és majd mindjárt elmagyarázom, hogy miért, hogy szépen ejtse az ölébe a kezét, hajtsa le a fejét, és domborítsa ki a hátát, amennyire csak tudja. Most Panda úr itt nagyon ügyes, az én segítségemmel, tehát nagyjából egyébként az a nagy segítség az aneszteziológusnak, hogyha így ki tudjátok domborítani a hátatokat, és így tudtok ülni addig, ameddig megszúrjuk. Jó, akkor most nézzük. Panda úr továbbra is abban a testhelyzetben van, amire megkértük. Kitapintjuk a megfelelő magasságot, illetve végig tapintjuk a betegnek a gerincosztopát. A megfelelő helyen érezni fogunk egy bemélyedést. És ennél a bemélyedésnél fogjuk majd bevezetni a tűnket. Igazából most nem szeretném nektek olyannyira részletezni, mint hogyha orvostanhallgatókat vagy orvosokat tanítanánk, igazából azt szeretném csak, hogyha egy kicsit jobban megértenétek, hogy mi is történik veletek akár a műtőben, mert nyilván amikor ott ültök a műtőasztalon, akkor senki sem fogja előhúzni a hatalmas tűt és megmutatni, hogy akkor most mit is fog a hátatokba szúrni, de szerintem nagyon jó dolog, hogyha a pácienseket megfelelően felvilágosítjuk, hogy tudják, hogy mire számítsanak, és ha tudjátok, hogy mire számítsatok, akkor nagyon jól együtt tudunk dolgozni, és végül mindenki eléri a célját, ami pedig az, hogy megfelelő érzéstelenségben tudják elvégezni a ortopédusok, traumatológusok, sebészek az adott műtétet. A spinális érzéstelenítésnek az egyik, hanem a legnagyobb különlegessége az igazából az, hogy úgymond vakon csináljuk. Már a korábbi videómban említettem, hogy az epidurális érzéstelenítés, meg a spinális érzéstelenítés is igazából könnyűnek tűnik, de egyáltalán nem könnyű, nagyon-nagyon sok gyakorlat kell hozzá, és most el is mesélem, hogy miért. Az aneszteziológiában a spinális érzéstelenítés, illetve az epidurális érzéstelenítés talán a két egyedüli olyan módszer, aminél nem látjuk pontosan, hogy mit csinálunk. Minden más esetben, vagy a saját szemünkkel, vagy ultrahanggal, vagy röntgennel, vagy egy kis kamerán keresztül pontosan követni tudjuk azt, hogy merre jár a tűnk, merre jár az egyéb eszköz, amit éppen behelyezünk a betegbe. A spinális és epidurális érzéstelenítésnél jelenleg még nincsen ilyen technikánk. Tehát kizárólag az anatómiai tanulmányaink során megszerzett ismereteket, illetve a tapasztalatot, a gyakorlati tapasztalatot tudjuk alkalmazni ahhoz, hogy végül is ezeket az érzéstelenítéseket alkalmazzuk a betegeknél. De még mielőtt megijednétek, azért azt el kell mondani, hogy a spinális érzéstelenítést több mint 125 éve használja a szakma. A világon több 10 millió, vagy akár lehet, hogy az is lehet, hogy több 100 millió spinális érzéstelenítést alkalmaznak, erről nincsen pontos adatunk, mert nem regisztrálja minden ország minden egyes spinális érzéstelenítését. Viszont azt tudjuk, hogy a spinális érzéstelenítés nagyon gyakori beavatkozás és nagyon biztonságos.
Mindennek ellenére, amit most itt elmondtam, hogy valójában nem látjuk pontosan, hogy mit csinálunk, hanem az anatómia segít minket. A sikertelenség rátája is attól függ, hogy milyen statisztikát nézünk, de elenyészően alacsony. Tehát mondjuk, hogyha 10 000 beteget nézünk, abból mondjuk 9000-9900 betegnél pont úgy megy minden, ahogy elterveztük, és a maradék betegnél fordul az elő, hogy esetleg nem működik a spinális érzéstelenítés, valamiért nem sikerül megszúrni, és nagyon-nagyon-nagyon-nagyon ritka szövődménye az, hogy esetleg valamilyen maradandó károsodást okozunk vele. Tehát el lehet mondani, hogy ez egy nagyon biztonságos és nagyon jó módszere a műtéti fájdalomcsillapításnak. Na lássuk Panda urat, hogyan kapja meg a spinálját. Előkészítettünk mindent, itt ül a műtőasztalon nekünk háttal Panda úr, szépen görbíti a hátát, ahogy megkértük, mint egy mérges macska. Végig tudjuk tapintani a gerincét a betegnek, és érezzük az úgynevezett tövisnyúlványok közötti bemélyedéseket. Illetve a csípőlapát magasságát is meg tudjuk keresni. A betegeknek általában ez fel szokott tűnni, mert szólunk, hogy most megnyomkodom egy kicsit az oldalát. Ezt azért csináljuk, mert a csípőlapátnak a felső határát keressük, mert ez nekünk egy tájékozódási pont, hogy hol szúrjuk be majd a tűnket. Azt a tévhitet szeretném mindenképpen eloszlatni, hogy a gerincvelőbe adjuk be ezt az injekciót. Nagyon szeretnénk elkerülni azt, még véletlen se adjuk a gerincvelőbe az érzéstelenítést. Úgy képzeljétek el, hogy a legtöbb embernél körülbelül az első ágyék csigolya magasságában igazából véget ér az úgynevezett gerincvelő, és onnantól kezdve már csak egy ilyen felrostozódott köteg fut gyakorlatilag a gerinc csatornában. Először is érzéstelenítjük a bőrt. A betegeknek általában ez szokott a legkellemetlenebb rész lenni, ezt még nagyon érezni szokták. Ez olyan, mint úgy mondják, mint egy mélycsípés, vagy hogyha esetleg valaki már kapott kanült a kezébe, akkor olyan. Ez a kellemetlenebb rész, de egy néhány másodperc után elkezd már zsibbadni a bőr, illetve az alatta lévő szövetek, és ezzel előkészítettük az utunkat a következő lépésre, ami pedig a spinális tűnek a bevezetése. Biztos kézzel igyekszünk a spinális tűvel a megfelelő magasságban behatolni, és most Panda urat megpróbálom így megszúrni. Haladunk előre a tűvel, és nagyon figyelünk arra, hogy milyen ellenállásokba ütközünk esetleg. Hogyha azt érezzük, hogy egy nagyon-nagyon kemény ellenállásba ütköztünk, az valószínűleg csont, olyankor másik szögben próbálkozunk. Nagyon-nagyon finoman, előre haladva érezzük azt, hogy jó helyen járunk-e. Majd kihúzzuk a belsejét ennek a tűnek, és azt figyeljük, hogy jön-e rajta, tulajdonképpen úgy néz ki, mint a víz, hogy jön-e rajta az úgynevezett likvor, cerebrospinális folyadék, agygerincvelői folyadék. Hogyha jön, akkor jó helyen járunk, és beadjuk az érzéstelenítőt. Hogyha nem jön, akkor nem vagyunk még jó helyen. Akkor tovább kell próbálkozni. És mindjárt megmutatom nektek az anatómiát röviden, hogy mit kell elképzelni, mégis miért kell szöget változtatni, illetve most jön az a rész, hogy elmesélem, hogy miért van az, hogy valakinek esetleg nem sikerül megszúrjuk. Most csak ilyen egyszerűen mutatom nektek az anatómiát, hogy el tudjátok képzelni, így néz ki egy gerincoszlop, és itt van az az ágyéki rész, amit megcélzunk igazából. És láthatjátok, ezek az úgynevezett tövisnyúlványok, ezek a csontos képletek, ezek azok, amik leggyakrabban az utunkban állnak, illetve itt látszik oldalnézetből, hogy az ágyéki csigolyáknál egy úgynevezett befelé hajló görbület van. Ez itt az emberünk eleje, az arca errefelé van, errefelé pedig a hátunk. Tehát egy előrefelé domborodás van, pont az ágyéki szakaszon, tehát ezek az úgynevezett tövisnyúlványok igazából elfedik
azokat a réseket, ahol nekünk be kellene tudni jutni a gerinccsatornába. Amikor előre hajolnak a betegeink, akkor ezek a tövésnyúlványok enyhén elemelkednek, ezt szerintem el tudjátok képzelni, és így az utunk szabadabbá válik, be tudunk hatolni a tűnkkel a megfelelő résen keresztül a gerinccsatornába. Ezen az ábrán pedig azt lehet látni, hogy milyen rengeteg sok rétegen kell áthaladnunk a tűnkkel ahhoz, hogy végül is elérjük a gerinccsatornát, illetve be tudjuk adni a gerincvelői folyadékba a gyógyszerünket. Át kell haladnunk a bőrön, kötőszöveteken, szalagokon keresztül, agyhártyán keresztül. Na és itt aztán el lehet képzelni, hogy rengeteg minden elromolhat. Egyrészt, hogyha visszatérünk ehhez az ábrához, akkor láthatjuk, hogy amikor minden rendben van, akkor is milyen bonyolult csontos képleteken kell keresztül navigálnunk. Hogyha valakinek valamilyen gerincdeformitása van, akár vele született, akár szerzett gerincrendellenessége, az mind-mind megnehezíti a dolgunkat. Illetve, ahogy idősödnek az emberek, ezek a lágyabb részek, ezek a szalagok elmeszesedhetnek, egészen annyira elmeszesedhetnek, hogy képtelenség átjutni egy tűvel ezeken a rétegeken, és nem tudjuk beadni a gyógyszert. Előfordulhat az is, amit ezen a képen mutatok, hogy úgy tűnik, hogy jó helyen van a tű, tehát jön a gerincvelői folyadék akkor, amikor nézzük, hogy jön-e kifelé csepp. Viszont amikor beadnánk a gyógyszert, akkor a tűnek a nyílása az nem a megfelelő helyen van. Itt milliméterekről beszélünk, tehát egy icike-picike kimozdulás is nagyon sokat számít, ezért nagyon fontos, hogy a betegünk mozdulatlanul, teljesen mozdulatlanul segítse az aneszteziológust abban, hogy beadja a gyógyszert, mert még ha már úgy is tűnik, hogy jó helyen vagyunk, hogyha valami kifelé mozdulás történik, akár csak 1-1 milliméternyi, járhatunk úgy, hogy végül nem jó helyre adjuk be a gyógyszert, és ezért nem áll be az érzéstelenítés, és más módszerekhez, akár altatáshoz kell később folyamodni. A bemutatott képeket látva szerintem most már el tudjátok képzelni, hogy mennyire komplex anatómiai rendszerrel kell dolgoznunk akkor, amikor a spinális érzéstelenítést akarjuk valakinél bevezetni. Ahogy minden ember más, úgy ezek az anatómiai adottságok is mások. Ezért előfordulhat az, hogy valakinél még a tűt sem sikerül bevezetni. Előfordulhat az is, hogy sikerült bevezetni a tűt, beadtuk a gyógyszert, de mégsem áll be megfelelően a hatás, mert mondjuk nem elég érzékenyek a receptorai az adott érzéstelenítőre. Az is előfordulhat, hogy nem egyforma, tehát nem szimmetrikus a két oldalon az érzéstelenség, mert ezek az idegrostok nem úgy állnak a folyadékban, hogy jól eloszoljon az érzéstelenítő. És ilyenkor van egy-két trükk, amit alkalmazni tudunk, viszont hogyha nem sikerül, azt akkor be tudjuk látni, szerintem most már ti is értitek, hogyha több próbálkozás sem jár sikerrel, akkor úgy dönt az aneszteziológus, hogy nincsen értelme tovább erőltetni, mert csak több kárt csinálnánk, mint hasznot, és ilyenkor váltunk módszert.